Ez az én kis tavaszi kártecském. Idén nagyon korán jött a tavasz, és nagyon örülök. A békáim eléggé zajongnak itt a tó környékén. Hála Istennek hamarosan jönnek a tavi rózsák is föl. A rózsáim nagyon egészségesek, mint paradicsom termelő. A fóliában is kiválóan mutatnak a gyönyörű paradicsomok. A rózsák nyílnak folyamatosan, és persze, hogyha beszeretném mutatni, hogy mekkora zaj van az udvaron, a békák elhallgatnak, mint mindig. Ott is van a kövön az egyik békám, igaz, elég sokan is vannak belőle. Több mint 7-et számoltam, ami elég soknak tűnik, és ilyen szép nagyok. Sokan kérdezik, hogy hogy nem mennek el. Hát itt semmilyen ellenségük nincsen. A pontyok nem jelentkeznek, a vizem elég zöld, de reménykedek abban, hogy hamarosan kitisztul, mert minden tavasszal sajnos az van, hogy bezöldül a víz. Gondolom ez az algavirágzás. Sajnos az alga előszer, amit kipróbáltam, jót és rosszat is tudok mondani róla, és ezért nem mondom a nevét. Tehát mindenki döntse el maga. És hát reménykedtem, hogy a halaim elé jönnek, és a békáim fognak egy kicsit zajongani, de úgy látom, nem igazán szeretnék a hangukat juttatni.